project logo on the screen. The dagger-heeled woman had come and gone a long time ago. There was nothing more for me here. The bunker's name was acting as a self-fulfilling prophecy. Arra lehet menni, ugye? Meg erre. Mr. Storage, vagy pedig... Hát erre nem hiszem. Aha, elmehetek arra. Self-destruction imminent. 30, 29, 28, 27, 26, 25, Mi van? 24, 23, 22, 21. Ez alattomos volt. Self-destruction imminent. 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, Számol vissza. 20, 19, 18, 17, 16, 15, Másodpercek vannak. 'Mr. Max. Hogy megoldotta? You piece together a jigsaw and the final picture is you finishing that same puzzle. A mad, green-eyed killer standing behind you. An urban legend come true. The Project Valhalla test subjects had been the mad junkies who had murdered my loved ones. The rest was simple body count math. It all pointed to her. Ms. Valkyr. The factory went up in a fiery inferno behind me. All my leads were dead, turned to smoke and dust. I had lost my way. I hadn't slept in a million years. Jön a 4. chapter, felénél tartunk már ennek a fejezetnek. I felt thin as death. I've been living on an endless supply of week-old donuts. They were fuel for this crazy furnace inside my head. I couldn't remember when I had last seen the sun. I was on a permanent graveyard shift. When the darkness fell, New York City became something else, any old Sinatra song notwithstanding. Bad things happened in the night, on the streets of that other city, Noir York City. I was in an all-night diner, downing cup after cup of coffee that tasted like engine oil, when a new message from me back on the killer track. What the hell happened at Roscoe Street? Maxie, I'm going out on a limb here. We need to talk this through, come up with a plan. 2:30 a.m., the Choir Communications Garage. The more I thought about Alex's murder and the frame-up, the more it felt like an inside job. I should have seen it coming. BB had sold me out, and now he wanted to finish what he'd started. Na azt mondja Max, hogy belső munka volt ez a BB gyilkosság. showed up in his tailor-made suit, gold watch and cufflinks to match, all way beyond a cop's pay. Maxie. Ő volt Losing az... suave charm, he was guilty as hell. What the hell does BB stand for anyway? Backstabbing bastard? Come on, don't be like that. Have a cigar. I don't smoke. Maxie, you have no idea how big this is. Ő It's lőtte you, le no amúgy a idea. dolgot, nem? I think I do. You're a bribe-taking bent cop who sold out his partner. Those mobsters in the subway were a dead giveaway.
hard to miss. Bet it was exactly like this with Alex, up close and personal. You can't win this one, Max. No, but I can make damn sure none of you do either. BB turned out to be another cardboard cutout bad guy. Ajaj. A bad cop on the take. A cowardly right-hand man fleeing from the scene, leaving his paid thugs to do his dirty work. Szar volt. Az utolsó töltény elkapta. Utolsó töltény. Jó. Nincsen túl sok HP-nk, sem töltényünk. Beszoktam. Gondoltam. Balra is van, meg jobbra is van. Kurva volt. Miért nem váltottál? De a faszért nem váltottál a fegyverre. Jó. Jesus Christ. Hát ez vicc, hallod, ez vicc. Mi lőtt? Mi? Mi az anyja fasza volt? Nem látok HP-t sehol.
Ézegés jön utána. És jött utánam, hallod? Hogy találtál? Ez fizikailag lehetetlen az, amit csinált. 4 töltény van benne összesen. Azért még egyet belém lőtt. Biztosan biztos. Sokan lesznek. Na. Fejezzük be ezt a Max Payne-t. Ma már ugye volt egy csúnya áramkimaradásunk, nem tudtuk a streamet befejezni, úgyhogy most, jelen pillanatban be fogjuk fejezni. Ugye, ahol a Chapter 4 abban maradt, nem tudom, hogy hol mentett a játék, és néztem igazából azóta. Aha. Oké, tehát itt vagyunk Cold Commandóban 3 töltényünk van, Dual Ingramben van egy keves. Mi volt? Ja. Igen, emlékszek rá. Belefutottunk, ugye? Van, és ott... ott meg van egy dude. Meg fogunk halni. Nem halt meg. Most fogunk meghalni. Nem. Ugye én belementek. Ez gond. Ez mi volt? Valahogy felrobbantunk. Baszógyák, erre nem számítottam. Képes volt onnan rám dobni? Sadly. Oké. Ez nem volt jó. Nagyon jó. Hát, belementünk. Nagyon jó. Reports of a fire at the Punchinello Manor in Westchester. The manor is the home of Angelo Punchinello, the alleged head of the Punchinello crime family.
The police are now saying, contrary to their earlier statements, that Max Payne is still alive and at large. He continues his vendetta against the Mafia, of which this last act of arson is attributed to. I had no recollection of setting any fires, but I did remember the flames. Rámentünk. És... hát merre haladunk tovább? Erre. Egyértelműen. Azt a... fel is robbant a kocsi. Hülye vagy? Jó, ez nem igazán mondanám azt, hogy túlzottan jó. Gránátvető. Nem jó gránátvető, mert meghalunk. Ki fog jönni valaki? I hope. Or not. Rámentünk, és összeszedjük a lőszert. De egy rohadék vagy, hallod? Mibe haltunk bele egy shrapnelbe? De geci vagy. Nem mentünk rá. Egy eltévedt tölténybe halunk bele. Fasz. Really? Na most belementünk. Életbe hallod. De egy geci vagy. De egy geci vagy. El is fogyott.
Pikabolon. Újúj. Újúj. Jackhammer, hülye vagy? Maxie. Come out wherever you are. You know, I really hate people who refuse to see the inevitable. Refuse to do the smart thing. Hogy mentél el arra? No, I must do the right thing. Oh. Úgy látom, mintha meghalt volna. The payphone started to ring. Telefon? Yeah, Max Payne, whatever does it for you. this is Alfred Woden. I can give you the name of your enemy. Come to the Alfred. Asgard building presently. We are expecting you. Chapter 5. Woden was waiting for me on the steps of the old building. Mr. Payne, let's go inside. The others are anxious to be... The others? Despite the general misconception, this building actually predates the City Hall by 2 years, thus being the oldest municipal building still in use here at the foot of the Brooklyn Bridge. No kidding. The old man played tour guide as he led me through a dark domed hall. The answers I was after loomed large ahead. Mr. Payne, I would like to introduce you to my colleagues in what we call the Inner Circle. You've been watching too much X-Files. You have cells on Project Valhalla. We can fill the gaps, provide you with the information missing from those files. We were all involved in the early stages of the project during the Gulf War. What's the catch? We would very much like to blow this thing wide open, but our hands are tied. Her name is Nicole Horn. Igen, The ő volt key az, aki figure in bedrugozott Project minket Valhalla. valójára. When the funding was Ő discontinued, felel a she simply Valhalla refused to quit. projektért. She knew exactly what she had in her hands. Nicole Horn is the president of Acer Corporation. She has more than half the city in her pocket. This must be kept under wraps. If you try to go public with this, we will deny any knowledge. We need you to take her out. Afterwards, we can protect you. Make all the charges go away. That was the cue for the killer suits to kick in the doors and swarm inside. Ránk támadnak? Jézusom. It was an impressive floor show, but I decided to leave early anyway. It was only a one-story fall. Lucky me. Jó vagy. A pisztolynál maradok. Ajtók felé tudok menni leginkább. Itt egy csapóajtó. Valahogy hívogatóbb ez a csapóajtó. Persze, hogy escape, ha megszoktunk. Milyen vagy? Egy Cold Commandónk, de az nem kell, maradunk a duplánál. Ott volt egy dude. Elég hamar meghalnak viszonylag a dupla berettától.
Az armory. One of the monitors showed what was left of the inner circle. Jaj. Hogy mertél bejönni egyébként? On screen, the so-called corpse of Alfred Woden stood up, miraculously waking from his dirt nap, looking smug among his dead pals. In the land of the blind, the one-eyed man is king. I didn't know how he pulled it off, but it was a pretty slick way to get out of all his promises. Most of what he had said fit too well to be a load of crap. Na mentsünk rá. Persze, hogy az exit nem működik. Most valahogy jobban örülök, hogy molotovot dobott, nem gránátot. De geci vagy. Lehet levenni a lifttel. A liftbe 2. Elmentünk, az a baj kevesebb eredettel, most már ráváltunk a koltra. De hé. Mögém. Jó, megakadt. Meg azt hittem, hogy tovább esett. Abban a hitben voltam, hogy tovább esett. Új. Ez geciség volt. And what is your answer to those saying that he is actually providing a service long overdue to the city? This crusade nonsense has gone too far. He's out of control. It must stop. He will be stopped. That was Deputy Chief Minket Jim akarnak Rivera megállítani. from the New York City Police Department. Annyira tudtam. Nincs a HP? Nincs, bazd meg. Örülök, hogy elkapta. Egy ajtó. Erre kell jönni. A videotape lay on the desk. Van egy Nicole Horn had kazettánk. blackmailed the inner circle into silence. The tape came with a curt extortion note on a piece of expensive paper.
I remembered Candy Dawn taping her clients in action on the side, selling the tapes to the highest bidder. I was sure that kinky sex was nowhere near Alfred Woden's worst sin, but I had a feeling that when this was over, any collateral would come in handy. Itt egy Woden had teve. left me a present. Nézzük. Woden had taken care of my mission preps with military precision. The critical areas in the Acer Corporation headquarters blueprints were circled in red. The president's office was at the top of the building, right below her penthouse suite. The elevators were controlled by a security computer, part of the mainframe located underground below the building. The high-rise was sealed as tight as a sci-fi fortress. Nothing seems to stop Acer Corporation's phenomenal victory march. Az easy. Incredibly, the stocks are still rocketing. Worried experts already see a danger in the company's success. Some have gone as far as to say that Acer Corporation is about to become an even bigger monopoly than Microsoft ever was. Na, haladjunk tovább. Láttam, hol volt. Jó, most már láttuk, hol volt. Azok most valahol bejönnek. Kapták a mokit. Erre most ezek amúgy itt jöttek. Én miért jöttek erre? Oké. Meg vannak őrülve odalent. De csak lőszer miatt jöttem javarészt, mert amúgy igazából nem erre kéne jönnöm. Vagy az van, hogy lentebb megyek. Van itt értelme kimennem? Itt egy exit. The best movie ending ever? Oh, gotta be Butch. Rámentünk. Akit lelőttünk. Geci. Geci. Sniperrel. Ezzel kibírtam. Jön a 6-os fejezet. I had dreamed of revenge. Those dreams were always nightmares, of coming close and then failing.
Now I was close. I had a name to guide me. Nicole Horn. I had nothing to lose. Csúnya volt. Belementünk, de The inner szétnézünk. circle had quite a track. Hát ha van. Project Valhalla had not been the only thing the inner circle had been involved in. There were rows of cabinets full of files. The Serpentine Secret Society went back a long way, always pulling strings from the shadows. I couldn't say I was sorry. Woden's move in some Byzantine power game had cut the circle's membership roster to 1. The old man wanted me on cleanup duty. It was my mess too. Az nem tetszik, ha ott jönni fognak. Fönt jönnek. Nézd meg, hogy futott a paraszt. Kurva élet. Nem haltam meg. Hogy lett azt, hogy nem haltam meg? Hogy lehetséges az? Hülye vagy? Az ajtónk, rámentünk gyorsan. Hülye vagy? Jézus ereje. Miért vált? Ja, meg kifogyott abból is. Az alapvetően probléma. Sniper. Nagyon jó, nagyon jó. Nem volt szó erről. Geciség. Ezt már látom, hogy ez egy geciség lesz.
Gondoltam. Annyira éreztem, hogy ez egy geciség lesz. Ura helyen volt nagyon. Kifogytunk. Nem lőtt. There's a library. Nincsen túl sok lőször, egyébként semmibe. Bassza meg a kurva élet. 20 töltényemben összesen. Jöttem erre. Ez a fasz megjött utána. Fentről lő. Legalább meghalt. Erre jöhetek? I think. CIA, FBI. You've seen one, you've seen them all. Sure. Good for a practice run. I need backup. Hogy tudod lelőni? Hogy You've seen one, you've seen them all. I need backup. Azért. Belementünk. Az easier. Take him down. Shoot to kill. Ez nem jó. Let's finish this. Egy véletlen töltény talált el minket. Take him down. Shoot to kill. Nem lehet? Nem Let's lehet finish átugrani. this. Már eltalált, érted? Jó, belementek. Basz meg, akkor van még balra egy. Kettő van balra. Kettő van balra, kettő. Nem bírom eldobni. Nincs rá időm. De dob már el azt a szart. Életben.
Lehet, hogy meghalt mind. Belementek, várja. Igen, meghaltak, nagyon jó. Kimehetünk, nem? Nagyon jó. Utolsó előtti fejezetünk következik. Mine wasn't the most original approach to the problem. It wasn't as if it hadn't all been done before. An eye for an eye, the first principle of revenge. Old as dirt, still going strong. The cardinal rule in going after someone with an intention to kill was not to make it personal, which it almost always ended up being anyway. It did with me. I took my time, cruising around the city in the snow. There was no hurry. I knew what I had to do now. I took my time, thinking about it, building up the rage. When I was ready, I parked the stolen wheels at the front entrance of the Acer Corporation headquarters. Got out, got in, got crashed. I had a bullet with Nicole Horn's name on it. I had 10,000 bullets with the Hag's name on them. She had ultra-high security systems, enough mercenaries and weaponry to start World War III. There was no fear. New York disappeared behind a veil of snow. I had crossed the threshold. Her domain, sleek and sexy and soulless, all glass and steel. A place of color-coded security key cards, metal detectors, and surveillance systems. Ó, igen, ez az utolsó pálya. Colder than a walk-in fridge. Cold as a gun. Ez az utolsó pálya. Akkor ott nem emlékszek sem. Igen, itt eléggé táposak a zenem. Amúgy rohadtul nem emlékszek. Én nagy kerülővel megyünk, már bármi megtörténhet. Ezek hülyék. Ezek hülyék. És képes alá merülni. Erre ilyen messzire nem tud előni, én szerintem. Nem tudtam lőni, csak mondom. Jó, nem kezdjük túl jól egyébként ezt a pályát. Ez amúgy geci.
Oké. Megnézzük erre mi van. Leginkább semmi, ahogy látom. Hülye vagy? Majdnem meghaltam. Hát én ott nem fogok átmenni. Bassza. Nekem pedig nagyon úgy néz ki egyébként, hogy arra kell átmennem. Baszódjál meg, baszódjál meg. How? How the fuck? Várjuk még inkább, nem hogy bejöjjön. Bejön vajon? Nem fog bejönni. Mert egy geci és itt állt az ajtó előtt. Én itt nem fogok tudni szerintem átmenni. Hát hülye vagy. Én nem tudok átmenni. Ez lehetetlen. Nem is érek hozzá. Nem is érek hozzá. Nem hiszem, hogy ezt így lehet. Nem lehet ezt a rendszert mondjuk leállítani? Példának okáért. Valahogyan, bárhogyan. Én nem látok semmi ilyen cumót, amivel mondjuk le lehetne állítani. Ugyanúgy ebbe az irányba sem látok, úgyhogy ez nem jelent jót. De fizikailag lehetetlen szerintem ott keresztül menni azon, amit ott a rendszer elénk állított. Egyszerűen nem tudom, hogy lehetne. Ez egyetlen egy út van, amit mutat, de én nem látok közte rációt. Nem tudok olyan kicsit ugrani. Ez nem lehetsége. Nem is érek hozzá. Várj, átbírom ugrani, amikor lent van. Szaga. Ezt elmentjük, baszki. Ez hogy lehet? A játék meg egy geci. Basz meg.
életbe már. Ezeket... Ez hogy? Ez fizikailag lehetetlen, ez hogy csinálod? Na, lift. Looking good. Mona Max, sucks. we gotta stop meeting like this. It will be a cold day in hell before I let a narc cop stop me. Miss Sachs, do your job. Relax, Max. You're a nice guy. I don't kill nice guys. You're not bad yourself. It was different when Horn wanted Punchinello dead. To cut her mafia, he deserved to die. The same goes with her. She's the bad guy here. Her sister was whispering to her in my favor. I knew the appetites of ghosts intimately. They hungered for revenge. No! A gunshot boomed and she fell down in slow motion. She was a nice girl, not really a stone-cold killer. And now she was stone-cold dead. Like religious fanatics or loyal samurai, Horn's private army was coming at me. Send me back up. Jó. Rámentettünk. Ugye onnan jöttek ki. Na most nem tudom. Nem onnan jöttem igazából én. Tehát hát erre kéne tovább mennem. When the elevator came back down, Mona was gone. There was a lot of blood, but no body. Something clicked for the final time. My mind had never been so clear, as if somewhere high above the storm clouds were already gone, cold stars blazing from the black skies. Először mentünk, és rányomunk. Mi? Nem, te most hülye vagy. Kell lőnöm az összeset. Ja. Elvileg jó vagyok. Most már csak az ajtóból jöhet bármi. Ez ott romba volt. Ez ott romba volt. Movies, and I'm talking about the Az I'm talking about and all the cool
Véletlen tölti. De menjetek már, hogy véletlen tölti. Véletlen rohadt tölti talán. Hagyjuk már. Nem. Menjetek a faszomba. Mi talál el? Mi talál el? Jó. Megkapta magáét. Jó vagy. I had elevator access to the mainframe. From there, I'd be able to override the security locks and get to her office. Van a mainhez. De ez kicsit volt. I had elevator access to the mainframe. From there, I'd be able to override the security locks and get to her office. Azt amúgy láttátok, hogy igazából semmi is lőtt. Tehát miközben nem lőtt az ember, akkor is kaptam a hitet. Hát ez kinda interesting. De most tudom, hogy mi van. Ez ugye ott voltam bent. De nem innen jöttem, ugye? Nem innen jöttem. Azt hiszem, nem tudom, ami van. Szerintem ezt nem kellett volna. Szerintem. Most elmegyünk a lifttel. Akkor jönni fog a helikopter. The unmarked chopper was Horn's pet guardian, inhuman and flawless. It was stalking me. Tudom, mi van. I love my wife. I have 2 boys I'm very proud of. What kind of bastard? Kill the bastard! Csak jön. És nézve csak jön. I'm a nice guy. I love my wife. I have 2 boys I'm... What the hell? Bastard! Rohadt geci. Oké, még jók vagyunk, mert fönt nem tud eltalálni minket. Viszont itt meg igen.
Töltényünk meg nem igazán van a coldba. És nagyon nincs is értelme ide följönni. All Horn's locks were now offline. All bets were off. The elevator would take me all the way up. Kifogytam. All Horn's locks were now offline. All bets were off. The elevator would take me all the way up. Én rámentek 12 töltényünk van, az semmire nem elég. Elváltunk a dupla berettára, hát ha. Nem tudom. Hol lehet, ki lehet. Szerintem kopter. Seen from this height, the night seemed to stretch on to eternity. A hint of desperation had crept into the snowstorm, as if it was trying to get it all out before the end. Jó. Erre rá is mentünk. Azt a rohadt kurva életbe hallod. Annyira jó lenne, ha nem lőnétek át mindenen, vagy legalább akkor az én hitem is érne valamit. Ez nagyon jól esett. Horn's personal computer was on. Next to the printer was a neat stack of expensive paper. Hacking through Horn's computer would have unearthed files of criminal plans, strategies for world domination, Megtaláltunk minden spy belső helicopter reports, információt, amit illegal kerestünk. wiretap recordings, internet porno, all of the above. Take your pick. I really didn't care anymore. I had seen too much of it already. És akkor erre jövünk ki, ugye? Az utolsó fejezet. Valkyr had been meant to be a white-winged maiden that would lift you to a warrior's heaven, but it turned out to be a one-way demon ride to hell. The devil was in the drug. I knew. I had met him. And now I was gonna kill her. The queen of the underworld who had tried to lift herself a bit closer to heaven with her drug money. No begging, no bribes. She knew better. Honor among killers. We who were by knew how this would end.
in pain and suffering. All this because your wife stuck her nose into things that were none of her business. The cops were coming to take me away. The sirens were like a bad conscience I couldn't shake. Írjuk az öreg asszony fajon. It's ridiculous you've made it this far. You won't be alive when they get here. Stop him! Szed. Nem tudom, hogy merre kell menteni. Nem merek rámenteni. Ez geci. Ez geci. Na most mentünk rá. Max Payne, this is futile. A waste of time. The deaths of your wife and daughter were necessary. Inevitable. It is done. You cannot bring them back. Nothing you do will make it any better. Tudom, hogy kapta el, vagy nem. Ennyi volt. You are fighting a losing battle. You cannot survive this. You will die. Stop fighting. Make it easy for yourself. Accept your Ez nem volt jó. You will die here. Azt mondod, meg fogunk itt halni? Hát lehet, hogy lesz nekem is egy-két hozzászólásom. What? Fate. You will die here. Kis fasz jött utánunk. Miért lehet ide kijönni? Max Payne, face it. You are up against an unbeatable force. You have already lost. You have lost. Only death will set you free from your pain. Accept it. Surrender. Give up. We have them in the North Lounge. Send us assistance. Az ott nem tudom mi volt, de meghalt. Jó vagy. Jó, így nem jó. A fasz honnan jött ki? Fogadjunk innen. Kár volt. Ilyen nem létező.
Oké. What do you mean he's unstoppable? You are superior to him in every way that counts. You are better trained, better equipped. You outnumber him at least 20 to 1. Ez egy alantas fasz. What do you mean he's unstoppable? You are superior to him in every way that counts. You are better trained, better equipped. You outnumber him at least 20 to 1. Do your job. Ez is egy kis geci. És egy kis geci volt. Itt rámentünk. Nincs HP-nk. Ez tény. Túlhoz. Van a csaj? Meg eltalálta. Roger that. Attempting to land now. It's gonna be tricky. Aha. Ez ott van már csaj. She's on board. We're out of here as soon as the wind dies down. Don't like the look of that mast. Én nem értem. Lift off in 1 minute. Roger that. Attempting to land now. It's gonna be tricky. 3-at kell kilőnöm, vagy csak 2? Szerintem lehet, hogy csak 2-t. Jó, hogy ez skriptelve van. Aha. She's on board. We're out of here as soon as the wind dies down. Don't like the look of that mast. De meghalok. Én már Isten halok. Kurva életbe. Roger that. Attempting to land now. It's gonna be tricky. She's on board. We're out of here as soon as the wind dies down. Don't like the look of that mast. Out of here
here as soon as the wind dies down. Don't like the look of that mast. Out of here as soon as the wind dies down. Don't like the look of that mast. Out of here as soon as the wind dies down. Don't like the look of that mast. Hát fogják ezt rám. Out of here as soon as the wind dies down. Don't like the look of that mast. De miért nem váltad a Don't like the look of that mast. De nem váltad a Don't like the look of that mast. Out of here as soon as the wind dies down. Don't like the look of that mast. Out of here as soon as the wind dies down. Don't like the look of that mast. Out of here as soon as the wind dies down. Don't like the look of that mast. Isten, hát nem Out lőtt of here as soon as the is. wind dies down. Don't like the look of that mast. Lift off in 1 minute. De Lift off in 45 seconds. nem bírom kilőni. Seconds to lift off. Seconds to lift off. Nem lehet kilőni. Okay, ready to lift off in 5, 4, 3, 2, 1. Sikerült. Nem. Nem. Miért sikerült volna? Miért sikerült volna? Lift off in 1 minute. Lift off in 45 seconds. Seconds to lift off. De most mi van? Seconds to lift off. De most mi van? Okay, ready to lift off in 5, 4, 3, 2, 1. Én nem értem. De
Mit csinálja még? Ezt nem... Ja, ennyit kellett volna. És már dől a torony. Hát barátom. Neked adj. És Max Payne bevégeztette a feladatát. They were all dead. The final gunshot was the next mark to everything that had led to this point. I released my finger from the trigger. Ez volt igazából az eleje, ugye? And then it was all over. The storm seemed to lose its frenzy. The ragged clouds gave way to the stars above. Max Payne, this is Deputy Chief Jim Bravura from the NYPD. We've got the building surrounded. Throw down your weapons and lie down with your hands behind your head. A bit closer to heaven. Micsoda játék volt ez? Cops' voices were distant and muted. Freeze! NYPD! Hold it right there! My ghosts released me from their haunting. Down below, New York City glittered like on black velvet. You gave us one hell of a ride. Take him down to Central Booking. You heard the man. Woden was there in the crowd, standing by the... It wouldn't be over till the man with the patch would say so. Ott He'd volt say the right words. Vérszevős. I knew he would. He'd better. Woden grinned smugly, been of a winner. That made two of us. Ennyi? És akkor ugye új módok nyíltak meg nekünk. Credits az van? Ornat? Ó, hát itt a credits, hát srácok, hát mi volt ez a Max Payne? Ugye most az idei, hogy is mondjam, idei évben nem véletlenül nyitottunk egy Max Payne-nel, mert egyrészt azért az univerzum miatt, tehát 2024-ben valószínű, hogy számíthattok 100% végigjátszásra így Max Payne univerzumon belül, tehát valószínű, hogy újra fogjuk játszani majd az elemvégeket, illetve nyilván felkészülünk a Max Payne remake-ekre is, amik még nem tudom mikor jönnek, valószínű, hogy jövőre, vagy lehet, hogy utána. Hát amúgy is maradjatok velünk, mert nagyon sok retro játék lesz a retro hónapban, amire érdemes odafigyelni, akik ugye régi motorosok. És hát köszönöm szépen, minden bizonnyal fogjuk tovább folytatni a Max Payne 2-vel, illetve 3-mal is, úgyhogy maradjatok velünk.